Hiányzik anya meg apa. Nem hallom. Hiányzik anya meg apa. Mert? Mert anya az anyukám, apa pedig az apukám, és hiányzanak. És hol vannak? Anya dolgozik, apa elment vadászni. Téged nem vitt? Nem. Mert? Mert most nem mehettem. Most se? Én sem mehettem vele. Most nem. Sajnos. És ha meg lesz a nyilad? Hogyha meg lesz a nyilam, akkor majd elmegyek apával vadászni, hogyha megengedi, és lövök egy hegyikes kécsod valamit, vagy vaddisznót, vagy egy rókát, vagy egy muflont. És engem visztek Vagy egy magatokkal? szarvasbikát, igen, viszünk. Na jó. Akár lőhetsz is az íjammal. Oké. Na. Kap bele. Gyere, így. Oké. Csá.